Good morning guys and welcome to this last vlog of 2023. So before we do anything else in this video, just wanted to thank you guys for all of the support this year, to all of our subscribers, viewers. 2023 was literally our best year yet in the Philippines, and I'm so glad you guys joined us, and I hope you will join us in our adventures next year also. So for this last end year vlog, of course, we will be preparing for New Year, and I invited some special guests to join us as well, so gonna get into that. Just going to enjoy my cup of Barako first. Welcome to our must stop at New Year, which is of course the Palenque. Maybe when we come back, the new market will be built. We don't even have to come back here. Yes, that's so weird to think about it. This is the temporary market in Cabanatuan City, in Capitan Pepe, and it might be our last time here, and since we are moving soon, and that's so weird to think about it since we filmed so many vlogs here. But now we are here because Palenque is a must at New Year, because this is where you can get all the necessary things that is traditional for New Year. That last year I was a noob what to get at New Year. Now I know that the typical things are kakanins, round fruits, and there's a lot of like this chocolate gold coin. Hello po! Nakalimutan kita ya. Opo! Suki at kaibigan ko. Magandang suki, ano ba? Kumusta po kayo? Mabuti, ikaw? Ako din. Echef lang po. Lechep lang pa rin, sige. Nata! Ay, hindi po. Lechef lang na lang na yun. Lechep lang ngayon. Marunong ka na mag-Tagalog. Thank you po. Thank you. A must lechef lang at my suki. It's also so weird to think about it that won't see all my sukis for a long time soon. She said she didn't see you for a long time. Yeah, didn't come here for long. Oh, what is it called? Torotot. This is why I like to come to the Palenque at New Year, because I just like to see how everything transforms, how all the like very traditional New Year things are just everywhere. More round fruit, more torotot. Do you want a torotot? Happy New Year! New Year too! Let's check the fruits. We need some round fruits. And samya. Oh, guys, if you remember our famous Camillas challenge from our shorts, no thank you. Look, there's even chestnut. With all the round fruits, I think we are going to get the not round one, because it's also like a holiday food, not just for New Year, also for Christmas and for holiday, but to make mango float. Very tempting, so I guess. Magkano po dito? Saan ba isang kilo na ito? 200 pesos. Graham, cream. Nobody is renting upstairs because nobody wants to climb stairs. Understandable. Don't try. Masarap special puto bonbon with cheese. Sabi kami YouTube na pula. Ah, okay. Happy New Year po! My friend Atepat, the owner of the all-year-round bibinka store in Cabanatuan City. We somehow always meet in Palenques. Yeah, different Palenque around Cabanatuan. Whatever Palenque I go to, like the other one in, where is it? Like completely other side of the city. I went there only once and we met. Fried bacon. What? We just got on the motorcycle. I just wanted to share some thoughts, and Jonathan is just like,
fried bacon. It's a bit hot to sit on our seat, huh? I'm just saying random things that come to my head. We are burning our butts right now on the heated up motorcycle street. This is so satisfying about like living in an area of the Philippines that you just get to know everyone, have your suitcase, have your friends. That's province life. I love it. We are at home now, guys, and I'm waiting for a really special video call. The first out of 3 special video calls. Itt a palamanos póló. Oh! Sziasztok, mabuhay! You know, guys, that this year, a big part of this year was about my friends and family visiting us in the Philippines, so of course I wanted to include them in this last vlog of 2023 also, starting with my parents. Reflektáljatok vissza az évre. Nagy élmény volt. Sziasztok, drágáim! Mindenkinek nagyon nagy puszika, mabuhay! Élvezetes, csodálatos volt nálatok, először voltunk külföldön, nagyon nagy ott a szeretet, az összetartás, és nagyon segítettek mindenben a mámnak, nekem, ezért nagyon-nagyon hálásak vagyunk. Hát a szívünk csücske az El Nido, itt a pólóm, úgyhogy... An important part of the experience, my parents been here in March, márciusban voltatok, ugye? Igen. Ever since March, they've been watching their vlogs that I filmed in the Philippines daily, literally daily. Naponta nézitek a Fülöp-szigeteken készült videókat. Minden áldott nap, igen, és az El Nidós az a kedvencünk, igen, mikor először megláttuk a tengerpartot, az a legcsodálatosabb, és az a szeretet, az a csodálatos békesség, ami ott fogadott minket, az egyszerűen utánozhatatlan és csodálatos, nagyon-nagyon szép. I think that tells a lot about how determining or how big impact the trip had on their lives, just literally ever since March, just been going back to the memories that they spent in the Philippines. Ezt magatokkal vittétek ezt a nyugalmat otthonra, ugye? Biztos, és nagyon-nagyon vágyódunk vissza. Én már szállnék föl a repülőre, és már mennék oda. Na, gyertek! Nagyon hideg van, úgyhogy itt fázunk, úgyhogy azért is lenne jó. Szeretjük a meleget. Igen, meg hogy veled, hát majd igyekszünk. Ez a 2023-as összefoglaló, úgyhogy benne kell, hogy legyetek a 2024-es összefoglalóba is. Jó. Úgyhogy Jó, igyekszünk, drága. Na, jól de van. a szívünk, lelkünk ott van veletek. Az a legcsodálatosabb. Benne lesz. You already finished recording for the vlog, but I'm vlogging because my mom got emotional and crying. Igen. Sneaky behind the scenes. Yeah. I think this first call was already like a perfect way to show how meaningful the trip was, not just to us, but to our visitors this year, also to my family. Literally, my mom getting emotional every time we see me too. My mom getting emotional every time we talk about their visit here. It was just such a big event for them, and I'm so happy for that. And definitely, they are planning their trip back and even their potential moving. So can't wait for more videos to come together. And I'm just reorganizing the house because I took over my brother-in-law's room because the lights are the best here in the whole house. We are waiting for the second video call of the day, guys. Just meanwhile having breakfast for dinner. Breakfast for dinner. This is like a breakfast food, but I like to have breakfast food for dinner. I've been craving these tinapa fish so much lately. Wait, I'll show you. We had a discussion in our Buskalam vlog before how I just realized that there are some kind of like, it's not a dried fish, but like this, not fresh, how do you call it, this prepared fish. Said that I don't like those crunchy delis that much, but I realized that I love to you, and then Jonathan told me that there's this smoked fish tinapa. Ever since I've been craving it so much. And my other
well, it's an old obsession, but pickled mustasa or like fermented mustasa. Én vagyok. Second call of the day, guys. I'll move to my room. Here's Fanny. Oh yeah. Hi guys. There, guys, the second visitor this year, second video call for the end year vlog. Nekem leginkább lelki hozadéka volt ugye a látogatásnak, mert egy másik értékrendet ugye megtapasztalhattam, ami szerintem sokkal emberközelibb, és hát jobb lenne a világ, hogyha az emberek tanulhatnának a Fülöp-szigetekiektől értékrendet, leginkább család és élet szeretetet, és ez nekem is azért befolyásolta azt, hogy utána hogy alakul az életem, hogy megtanultam bizonyos dolgokat. Te átviszed az értékeket. Ez volt a legjobb élmény, és igyekszem tovább vinni az életembe. Yeah, Fanny wrote me like a really long message after she went back to Hungary of like how her whole mindset have changed, how she reevaluated her whole life and what matters in life, and that's like really I think shows the really the life-changing impact of like such a visit to the Philippines. It's 1.5 months and a lot has changed for her. Hello! És jössz-e vissza? Jaj, persze, szeretnék a következő években visszalátogatni mindenféleképpen. Akár úgy is, hogy hozok másokat otthonról, nagyon szívesen, mert tök jó lenne, hogyha mások is így megtapasztalhatnák, meg így láthatnák ezeket We are bringing Hungary to the Philippines more, even more. Mi volt a kedvenc helyed vagy élményed? Ez tök érdekes, mert nekem a Sagada volt a legjobb, és a legrosszabb élményem is egyben, mert volt a barlang, ami hullafélelmetes volt, és így de ugyanakkor meg a helynek az atmoszférája ott volt a legjobb. Biztos. De a Sagadának olyan jó, tényleg annyira, tehát olyan kellemes város volt, hogy ott szívesen élnék. Egyébként. Okay. Thank you for Fanny being back on the channel, and hopefully next year or in the upcoming years being back also physically in the Philippines. Bye guys! Bye. That was second out of our 3 visitors and 3 video calls today, just waiting for Kaori. Now it's already night here, but because of the time difference, this is the time when I can talk to most of my friends and family from Hungary. Na, szia! Hello! Ben itt is vagy benne a vlogban is már kapásból. Hát meg ott van Apavangod! She instantly spotted Apavang. Yes, my Apavangot battle. Here's our Kaorin sharing her thoughts. She was our last visitor, so it's actually been just like a month. Egy hónapja voltál nagyjából. Igen, körülbelül. Már még mindig nem gyógyult be a tetkom. Oh, their tattoo update. It's still not healed. Igen, de már Lukas stádiumban vagyunk. Nagyon büszke vagyok rá, és mindig mindenkinek rögtön mesélem, hogy milyen volt a Fülöp-szigetek, meg mennyire csodálatos volt, meg hát nyilván Apavangodról, meg Buszkalánról arról áradozok a legtöbbet, mert az volt a legnagyobb élmény, de mindent így tök sokat mesélek, és olyan jó, mert mindenki nyitott, meg kérdezget, meg nagyon érdeklődőek, úgyhogy nagyon sokat emlegetjük azóta is, meg elkészítettem a karácsonyi gulamat is. Kaorin even made a Christmas gulaman. Well, it's called gelatin, but it's made from gulaman, but she made it for Christmas. Igen, jó volt, igen, nagyon érdekes koncepció, úgyhogy így jó volt, egy kicsi Fülöp-szigeteket így a karácsonyba is így hoztunk, meg úgyhogy azóta is emlegetjük tényleg, hogy mennyire kedves ott mindenki, meg milyen jó volt végig a hangulat, meg tényleg, hogy mennyire másképp állnak a dolgokhoz, úgyhogy így pont múltkor is beszélgettünk, és mondtam, hogy azóta végképp én sose voltam szerintem az a nagyon idegeskedős vagy negatív típus, de azóta meg még inkább úgy érzem, hogy egy kicsit ez, tehát, hogy mit tudom én, lemerült a fülhallgatóm, és akkor régen ezen kiakadtam volna, hogy most nem tudok úgy közben zenét hallgatni. De ezt így belegondolok, hogy de hát ez igazából nem is probléma, mert hogy és hogy ez is egy kicsit ott, hogy azért ott szerintem az embereknek ennél sokkal nagyobb problémáik is vannak, és mégis sokkal jobban kezelik.
Úgyhogy kis dolgokon szerintem itthon nagyon gyorsan kiakadunk. Hazaviszitek itt a bölcsességeket, Fanninak is mondtam, hogy... Igen, abszolút így van. Úgyhogy, de én ezért is szeretek nagyon utazni, mert közben szerintem annyi mindent tanul az ember más kultúrákból, más nézőpontból, hozzáállásból. Szerintem nagyon fontos az utazásnál, hogy ezeket a sok jót, meg pozitívumot, amit tanulsz, azt magaddal vidd, mert ezáltal te is fejlődsz. Úgyhogy ráadásul, ha egy ilyen különleges helyre megy az ember, mint mondjuk a Fülöp-szigetek, akkor meg végképp, mert úgyhogy alig várom, most már én is vágom már a vlogokat. I will link it in the description box, like throughout all of her vlogs that we did together in the Philippines. She's just starting to edit her Philippines vlog, but it's coming soon. It's in Hungarian, but can set up a subtitle. De nagyon várom, hogy megvágjam, mert olyan jó a vlogot vágni, mert akkor mindig egy kicsit az ember újra átéli azokat a dolgokat, és akkor azért is nagyon várom, hogy már végre vághassam a vlogokat, mert akkor megint ott leszek egy kicsit a Fülöp-szigeteken. Igen. And physically too, she will be back soon. Nagyon-nagyon szeretném, igen. Thank you also for Karin, last visitor this year, last video call for the end year special. And hopefully see her very soon in the Philippines again. Happy New Year, guys! Happy New Year! And with that, guys, that's the end for the last vlog of 2023 with all of our visitors who made this year even more special. This is why I wanted to have this vlog for the end of the year, because ever since my parents, Fanny, Karin, left the Philippines, they've been just messaging me about their experiences, and I wanted you guys to hear it from them, not just through me, so I'm very glad that we could do that. Right now we just had our end year live also, which you can also rewatch on the channel. So also for the end of this year, guys, we would just like to wish you a Happy New Year. Happy New Year, everyone. Yes, and thank you so much for supporting our channel throughout the new year, and see you in 2024. All three of us together. Happy New Year, guys. Thank you for watching, and we will see you next time in the next vlog in 2024. Bye bye. Bye. Pixel, say bye.